Figyelj. Figyelj. Nem engedi el. Hát nem. Figyelj. Apa igaz már rúgat? Apa igaz már rúgat? Apa igaz már rúgat? Szép nagyon. Ugarga szépen. Apa igaz már rúgat? Szép. Nem kicsi a feje sem, mi? Ó, hogy van. 6 hónapos Hogy van már kicsi, he? 6 hónapos. Apa mikor vágod egy visszafelé? Majd most hétvégén, ha sikerül, hát remélem, hogy most már... Hát, megcsinálja szerintem. Csúnya lesz? Hát a csütörtökön itthon vagyok este. Ja, megyek, beszélek vele. Apa csúnya lesz, vagy szép? Pontos vagy.